Üdv mindenkinek, sziasztok! A múlt héten sem volt egyszerű hetünk ugye a Corvette-tel, produkálták is magukat a fiúk, az eredmény se volt rossz. Én azt gondolom, hogy a mögöttünk látható autóból azt lehet prognosztizálni, hogy ez a hét sem lesz szar. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Digitális tartalomszolgáltatás az Xperion-tól. Egy Mazdával fogunk kezdeni, egy RX-8-al, amit alapvetően nagyon szeretünk autót. Jánosnak nagyon sok kötődése van hozzá, mert amikor a dinoszauruszok korábban kezdte az autós újságírást, akkor volt az új tesztautó. Még nekem is van csodás emlékem róla. Ne bólogassál, ez így volt. De hogy azért ez egy ilyen picit okosított változat. Hát igen, gyakorlatilag egy ilyen pályázással, mindenki van belőle dobálva, tehát gyakorlatilag csináltak belőle egy, hát majdnem versenyautót, mert az cső, az nem igaz, homológ cső szerintem benne, de még lehet, hogy az is az. Tehát, hogy ebből volt kupás. Így van, tehát azért Magyarországon volt ebből márkakupa. Igen, pályán, és aztán meg rallycrossba is. Sőt, volt belőle egy 3 tárcsás is, igen. A kincsesnek. Igen. A márkakupás autó az meg a hagyományos. Igen, csak a kisebb motorosból csinálták, a 192-esből, ha jól emlékszem. Igen, nem a 230. És ez 231-es. Igen. Én arra emlékszem, hogy voltunk vele Olaszországban ilyen sajtóúton, hogy le kellett menni a MX-5-nek a 20 éves évfordulójára, vagy mit tudom én, Dél-Olaszországba, és akkor volt új a tesztautó, és Tóth Zolival mentünk, és rendesen, amikor szétpadlózott 200 fölött, akkor így kijött benne az olajlámpa, és az volt a rendeltetés. És akkor elolvastuk a leírásába, hogy ez normális, akkor meg kell állni a következő kúton, és egy liter olajat beletölteni. Azt mehetsz újra 200. Hát van kell motor. Csak hogy akkora lámpa világít a pofádba 200-nál, hogy úgy megijedtem mindig, és akkor rendesen, mit tudom, 100 kilométerenként töltöttük egy kis olajat. Igen, hát az olajfogyasztása a Wankel motoroknak elég erős, ugye erről híres, úgyhogy sokszori reneszánszát éri, állítólag majd most újra feltámasztják, mert megint rájöttek, hogy ez milyen jó. Ami nagyon vicces, hogy az izébe fogják feltámasztani, ugye van az MX-30 nevezetű elektromos igen, autójuk, és akkor ilyen Rex az lesz benne, egy nem? hatótávnövelős változat, és a Rexnek a motorja, az egy Wankel motor lesz, ami nem tudom miért, de... Kicsi, kompakt, igen. Az mondjuk előnye hát jó, csak gondolom az is mindenféleképpen. fogja fogyasztani az olajat is, tehát egy zöld autóban, hogy... Hát mindig nálad van a zöld meg egy kis olaj. Lehet ilyen környezetbarát olajat venni. Az igaz. A melegítésnél hallhattuk, hogy... Napraforgó olajjal megy. Annyi, hogy esetleg ha 2 sült krumplit még kisütsz közben, akkor... Az nem baj. Nem. A melegítésnél hallottuk, hogy kellően hangos, mert ugye kipufogó rendszer is. Van, igen. Srácok, sisak, természetesen, főleg azért ne sügetüljetek meg, játsszuk le, melegítsétek egy picit. Több motivációt kérek. Tényleg ő megy. Azért egy guruljál János Csabi, hogy megérezte mit meg hogy. Merre van a micsoda? Merre van az arra. Hangtechnikusnak üzenném. Sokkot kaptál, sose volt ilyen jó. Menj már a picsába! Elmenj innen a picsába! Tényleg nem megy. Ez rendesen direkt köcsön, nem? Azért fönn nem szól rosszul.
Nem hallok semmit. Figyelj, ha az oroszok bejönnének, ezzel szerintem visszavágunk. Tényleg ennél már csak a Drax autó. Az volt még hangosabb, igen. 120-valány decibel. János, vegye a textilt. Köszönjük. Eddig hiányolták a motorhangot a nézőink. Most lett. Milyen jó ez egy Cupra Bornhoz képest, mi? Ja, egyébként. Első kör 4,103 összidő, 1 perc 30,207. 48,103, a második legjobb Mazda. Mi az első? Egy MX-5 1.8 turbo volt 47,556-tal. Úgyhogy az elmúlt hetek 48-as idejeihez hasonlít, hiszen a múlt heti Corvette C7-nél csak hát igazániból nem egész 2 tizeddel gyorsabb, a Mazdák közül viszont az abszolút második. Elképesztően hangos belülről, és borzasztó. A legjobb az a része, amikor már végén nem kell gázt adni. Iszonyat hangos. Tehát az az igazság, hogy Európa szerte és Magyarországon is a versenypályáknál a zaj az utóbbi időben egy kiemelt probléma. Ilyen autók miatt abszolút megértem ezt, illetve nem, rosszul mondtam. Ha ilyen autók lennének, megérteném, de azért általában hál' Istennek nem ilyen autók vannak, hanem normális versenyautók. Ez aránytalanul brutálisan hangos, tehát ez tényleg sok, ez tényleg sok. Főleg ahhoz képest, ahogy megy. Igen, tehát nem megy annyira Egyébként gyorsan. nem megy gyorsan. Igen. Tehát, hogy azért jó az idő, mert bárhol elfordul bármennyivel szintet. Azon azért a slickje nagyon sokat segít. A meg slick az futóbeállításon. rengeteget, igen, de nem gyors az autó. Tehát egyen ereje az semmi. Vagy hát nem sok. Aha. Úgyhogy az valószínűleg ilyen... Mondjuk a 48-1-es idő azért az nem rossz szám az alaplistába se. Jó, oké, de arányaiban nem olyan gyors, tehát alig forognak le a fokozatok. De ez annak köszönhető, hogy tényleg jól elfordul mindenhol, de az áttétel az nem az igazi. Nagyot esik. 48,085. Egy tized. 29,614. És 6 tized a két körön. Jó. Szóval, hogy nem rossz, de beteg hangos, tehát hogy na, ez tényleg túl sok. Általában nem támogatom az ilyen zaj problémás dolgokat, mert hülyeségnek tartom, de ez mondjuk minden határon túl megy, az az igazság. Úgyhogy azon kívül ereje nincsen sok, jól fordul, és úgy tolja be még a meleget is, tehát ha nem lenne elég, hogy rohadt hangos, még az, hogy jön be a meleg, 1000 fok az utastérbe, úgyhogy ezen nagyon sprint versenyekre tudom elképzelni, hogy valaki menjen, mert se a zajt, se a hőt nem bírja. A gumia az jó fogott. Vetkőzzön le, Jani bácsi! Hallasz? Hallasz? Tessék! Ez ilyen japán nagyot halló kupa versenyautója. Kiújult a fúsugással. Az is. Te. Igazgasd meg a hajadat, mert nem erős. Na, így már jó. Így már sporti. Itt tetszem? Hát nem, de addig Azon jó. női nézőinket keressük, akinek tetszem. Akinek ez tetszik. Igen. Ne írjanak. Férfiak ne írjanak, hogy tetszem.
Na figyelj már, tudtál egy tizedet javítani egy körön, most 48.085-nél tartunk, 2 körön pedig 6 tizeddel mentél gyorsabban. Ez igazániból nem változtatott a Mazdák közötti helyen, ahol ugye egy NB1.8 turbó van előtte, ami egy szlalomos autó volt ugye 47 félben, viszont minden más megver. Azt néztem egyébként, hogy még a versenyautók közötti verzióban is nem áll rosszul. Például ugye a múlt heti C7-et azt 3 tizeddel megveri, meg Z06-ot is, tehát hogy ilyen kupé autók között is tud azért jót menni, de őszintén szóval semmihez nem tudom hasonlítani ténylegesen. Hát igazából tényleg az van, hogy ez egy ilyen széria alapú, de gyakorlatilag versenyautó, futóműves valami. Könnyű, meg szerintem könnyű vele kanyarodni, de szerintem túl gyenge az egész setup. Csabi is ezt mondta, én azt nézegettem, hogy kb. Bármilyen tempóval odaértetek bárhova, annyival rá lehet dobni, igen. Mert jó a gumi rajta, meg jó a felhíváltás. Ami meg szomorú, hogy rányomsz a gázra, hogy akkor kigyorsítunk, és bármikor a gázt adhatsz, nem áll keresztbe. Tehát, hogy... Nyilván ez a Vankel motornak is a rákfenéje, hogy fölmegy északon. No, de ott se. Azt hinnéd, hogy na majd mindjárt, és semmi. Aha. Tehát ehhez képest a 48.0 meg alapvetően jó idő? Hát mert jó, nagyon, azért mondom, jó a futóművel, minden jó, csak ennél sokkal nagyobb teljesítményt elviselne, meg akkor lehetne vele még pluszba játszadozni. Most csak így átmész mindenen. Egy ilyen tök nagy turbót neki. Meg ha egy 10 decibellel halkabb lenne, akkor élvezhetőbb lenne szerintem, mert így ez a 2 kör ez úgy pont a tűrés határon végét feszegette. Turbót neki, pici pihenő, aztán visszatérünk a lovacskás autóval. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. És már is visszatértünk, mint a bumeráng, és egy olyan autóval találkozhattok, amelyet szerencsére az elmúlt időszakban mi egy jó párszor már mindenki gyakorlatilag kipróbálhatott. Hogyha visszanézitek a csatornán, ugye erről van olyan tesztünk, amin utcán kipróbáltuk ezt a lusszót, és egyébként a Szlovákia ringen Csabi még mondott róla véleményt, úgyhogy ezzel mentek utcán is, meg gyorsan is, most megint mehetnek vele gyorsan, de János azért a nézőknek, akik esetleg ezt még nem látták, kérlek mutasd be, hogy mit kell tudni erről a szörnyetegről. Ez egy GTC 4 Lusso, ugye hát ez egy coupé Ferrari-nak számít, alapvetően nem a Uber sportkocsinak szánták, olyan szempontból nem a plafont teteje, hanem ez egy ilyen Gran Turismo-sabb, kényelmesebb irányzat, és ez tényleg igaz is, mert amikor mentünk vele ugye VZ-vel utcán, akkor nagyon kellemes vele menni. Ettől függetlenül van benne egy 6.2-es V12-es szívómotor, egy 690 lóerővel, csak hogy valami előrébb lökje. Arrébb kell menni. Igen. Ugye meg ez ilyen nagyon különleges összkerékhajtás van benne, amiről külön lehetne szerintem egy egész adást is beszélni. Túlnyomó részt azért hátul hajt, ennek megfelelően szerintem jól fog fordulni. Mit lehet még róla mondani? Most ugye Antti felrakatta rá megint a Cup 2-t, tehát hogy még a gumi is olyan, hogy tapadnia kell. Brutális, de szerintem nem versenypályán az igazi énje, de nekem a hangja az, mikor ment Csabivel, és mi kívülről hallgattuk. Fú. Pont erre akartam utalni, hogy igen, mi utcán próbáltuk ide, te mentél vele, és igazániból volt ott bármilyen versenyautó, amikor te elmentél Ferrarival, arra mindenki felkapta a fejét. Igen, mert nagyon szép hangja van. Azért a V12 az unikum ilyen szempontból, és tényleg az egy C1-esbe szépen ki tudod forgatni, akkor azért az egy különleges élmény, de azért inkább ez egy Gran Turismo, tehát nem egy hardcore sportautó, hiába Ferrari. Úgyhogy véletlenül se a kétajtós kétszemélyes kupékhoz hasonlítanám, hanem inkább egy ilyen nagyobb kategóriába. Azért méretileg, meg súlyilag is az inkább a 2 tonnás nehézbombázóknak a kategóriája. Hát ez elvileg egy 4 személyes ilyen kupé lenne, bár inkább ilyen kombis a tetővonala, de az eddigi Ferrarik viszont mind hátsó kerékhajtásúak voltak csak. Igen. Nem lehet emiatt esélye itt nálunk? Hogy a rajtba azért sokat fog mindenre lett esélye, csak én azt gondolom, hogy a nagyon durva időkre azért kevésbé. De alapvetően sőt, amilyen Ferrari volt nálunk, ugye valamelyik rossz gumi is volt, tehát hogy azért főleg azt gondolom, hogy azért ez odébb áll, ha kell. Csak tényleg a 690 ló nem biztos, hogy már előnye ez ennyire szűk fordulókban, meg az, hogy alapvetően nem egy könnyű Ferrari, hanem ez tényleg egy luxus Ferrari, inkább úgy mondanám. Játszátok le, és nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi fog történni, mert azért ez egy csoda autó. Csabi, te döntesz? Mehet. Jó. János, túl sokat nem kell melegíteni szerintem a Cup 2-t, de azért mindketten szokjátok be.
Igen, hát 458-al meg 488 GTB-ben mentünk, gyakorlatilag nem kell sokáig gondolkozni, mert 47.024 és 47.078, tehát 47.0 a Ferrari idő. Annyit mentek a Ferrari. Igen. Hát igen, az egy jó F8, meg én most volt szerencsém kipróbálni az új, hát nem most, hol tartunk most időben? Októberben, hát akkor egy fél éve 296-ot, a kupét. Azért azok nagyon komoly sportautók, vagy hát tényleg kicsi sportautók. Én nem itt utcán ülhettem ebbe, óriási élmény. Persze, tehát egy Gran Turismo-ba utazni V12 azért az egy élmény. Csodás hangja van. Hát meglátjuk mindjárt. Nyilvánvalóan egy unikum, nem csak megjelenésben, hanem műszaki megoldásaiban is. Hát azt is tudjuk, hogy ugye Antal, aki a barátunk és a tulaja, neki azért van pár szép autója, de ezzel szeret a legjobban közlekedni, legalábbis én úgy tudom. Úgyhogy azért őt is ez a kocsi egy kicsit megragadta. Érthető. Igen. Én is arrébb tudnék vele gurulgatni. Csak mi nem adta kölcsön, de majd lehet, hogy amikor elkobzom. Nem is nagyon jut eszembe, azért konkurencia, tehát Aston Martinból, ha van valami, de hogy nem nagyon. Tehát ez ilyen nagyon, jellegűek nagyon nem nagyon vannak. Igen. Én azt gondolom, hogy talán valami Panamera lehetne ellenfele, de az igen, egy picit talán nagyobb, igen, nem? az egy kicsit nagyobb, Igen. kicsit másabb. De ez a fajta, hogy egy ilyen kicsit ilyen kombisnak tűnő, de mégis kétajtós, ez egy eléggé ritka kitalált. Én nyilván azért szexizek vele, meg azért tetszik nagyon, mert nekem pont jó. Tehát pont beférsz a kerekesszékkel rajta, de azért hely is van benne. Egyébként most, hogy mondod, nekem van egy olyan gyanúm, hogy van egy ismerősöm, aki kerekesszékes és Ferrari-val foglalkozik, és ő járt ilyennel. Nekem van egy ilyen. Nem csodálom, mert mondom, be lehet pakolni. Tehát ugye akkora az ajtaja, hogy ezen nem okozol akkora kárt, amikor berakod a széket. Aj, milyen jó hangja van. Figyelj, felháborító. Minden féktávot vészvillogással köszön Igen. meg az autó, igen. Az egyenesre vagyok kíváncsi, hogy hagyja el a drónt. Azt a kurva. Rövid neki kéne, tehát a Verseny. Szlovákia ringen a nagy egyenes, azt tetszett neki, ott Versenyautó azért, szinten indul meg ott egyébként. azért megfutja. Azért kijön a kanyarból rendesen. Ki az Isten áldja meg neki, igen. Nagyon durván mozog. De igen, a Szlovákia ringen nagyon hangos volt. Igen, hát amikor Ehhez rendesen képest, ki igen. tudod forgatni. Igen. Meg ott te részben mentél vele? Azt hiszem igen, valószínűleg. Lehet, hogy nem kapcsolta egyébként a full részt fel. De az van, hogy olyan teszi a dolgát, de azért szerintem marha gyorsan. Igen, nagy darab, meg úgy látszik Igen. rajta a súly, de azért szépen jön-megy. Itt ahogy kifordul, hogy nagy, de viszi a sebességet magával nagyon durva. szépen. Tetszett. Szép ez a kocsi. Jó a mozgás. Első kör 46,698. Szinte biztos voltam benne. 28,729. Hoppálá. Tehát egy 4/10 gyorsabb, mint eddig bármelyik Ferrari. Hoppálá. Mondtam, hogy biztos voltam benne. És az elmúlt hetekben már szóba került M5 AC Schnitzer, ami szintén 800 lóerő volt, azzal van egy századra. És a Panamera 4 hibrid, ha már az is szóba került, azzal meg pár ezre, 4000-del van előtte. Jó, mondjuk az kicsit gyengébb volt viszont. Igen. Ó, érdekes. Igen. ...46.698, ami azt jelenti, hogy a legjobb Ferrari idő.
3,5-del ráadásul. A nagy listában pedig a Panamera 4 hibrid, amit szóba került a formavilága miatt, annál 4000-del gyorsabb egy körön. De hát ilyen M5 AC snitzerrel van egálva, meg ilyeneket tud, úgyhogy hát én azt gondolom, hogy letette a névjegyét a kocsi. Alapvetően igen, az első pár kanyarban még csúszkáltam a fenekével, azt talán láttátok is, de utána, hogy helyreállt a egyensúly, és onnantól kezdve meg már nagyon lehet vele haladni. Marha jól megy egyenesbe, a fék ott nagyon mégis áll, tehát igazából nagyon kellemes, és mindeközben meg tényleg ilyen olyan motorhang, meg minden élmény van, hogy tök jó vele menni. Csabi, nézzük! Hát igen, azért a legjobb Ferrari idő magasan. És az tényleg az a durva, hogy tehát amikor ez elkezd szólni, a 12 hengerben ültél mellettem. Igen. Az egyenes közepén, és csak tol. Ugye a kormányon szépen a ledek felfutnak, hogy váltani kell, tehát hogy nagyon kellemes. És utána meg kikapcsolod a komfortmódra, és simán elmész vele bárhova. Utcai autó. Igen. Nagyon durva. És egyébként azzal, hogy ugye szívó motor, olyan jól lehet, mint a Corvette-nél is adagolni a gázt. Igen. Tehát, hogy nem ez a őrült birkózás van, hanem szépen kigyorsítasz. Rajtból hogy elment? Ugye a launch control-ra mentem. Hallottuk. Ilyen 3000-es fordulaton tartja meg, de hát ott is olyan erős, hogy... Azért az mennyire kemény, 46, 698 csak a 68. vagy abszolút. Pedig hát azért 46-os idő az vérszívó. Látszik, hogy ült már Ferrariban, nem? Ezt is tudta, hogy kell kezelni. Hát nem keveset ül benne. Nem keveset ül ilyenbe is, igen. Azt nem szoktuk mondani a BMW meg a Porsche mellett, hogy azért a Ferrarinak is dolgozik. Igen. Hát nekik dolgozik a legkevesebbet, és ezért ezt már meg sem említjük. Ja. Baromi gyorsan történik, igen. nem? Egyébként nekem ezek a formák annyira tetszik. Lopakodik, de gyorsan történik nagyon. Oda nem találsz bele, mert olyan gyorsan odaér. Anti úgy nézte, mint én, hogy amikor átmentél a izén, akkor megfordult, és ilyen... Meg volt a nehéz része a bulinak. Pedig én ott egy autóval se estem még ott el. Hát, ettől még az alapvetően szarul néz ki, tehát nem attól félünk, hogy elesel, hanem hogy nem jó, az nem néz ki jó. Kicsit, mintha emelegedett volna, nem? Nem hiszem. A Cup 2-t nem tudom, hogy... Na, halljuk. Az első körben még kellett, hogy legyen. Meg az még egész pontos volt. Időmérés első kör 46,873. Nem? Összidő 1 perc 28,298. Két körön már ő nyer, de egy körön még 1,5-del megvered. A 6,98-ra jött egy 8. elrontott. Igen, de a két kör már az övé. Mondjuk egyébként bátrabban ment be az új körbe, azt kívülről is látszott. Hát de hát azért az, na. Meg azt, hogy ilyen jellegű kocsival ennyire közel tudtok menni egymáshoz 1,5-re, azért az megint csak elég hát jó. Hát ebben még van bőven azért. Nyilván, de ez hát... a tapogatózás. Az ilyet nem úgy hip-hop. Ezt nem autózott ki egyik percre a másikra. Meg kell szokni, hogy működik. Nem olyan egyszerűen működik, hogy ez a összkerékhajtása, és ugye külön van elől is egy váltó gyakorlatilag. Megint széthordtatok. Na. 1,5 kaptál az első körön, viszont a két kör már a tied. Aha. Nagyon komolyan mentél be az új körbe, meg hát amikor ilyen 1,5 belül mentek, azért az mindig mutatja, hogy az nem olyan rossz. Iszonyat menőn nézett ki alattad is, óriási volt a rajt. Mindketten arra számítottunk, hogy jobb lesz az idő, úgyhogy de hát látszik, hogy nagyjából egyforma. Igen. Szerintem a fékezésnél picit óvatos voltam, mert tényleg ahhoz képest nagyon jól megáll, mint amit gondolnál tőle.
nagyon, nagyon jó autó, elképesztő jó vezetni olyan szempontból, hogy nem csak a hang, de tényleg, hogy mennyire jól egyensúlyban van, és mennyire finom adja le ezt a teljesítményt, ez lenyűgöző. Tehát, hogy gyönyörűen, mintha sinen húznák, elfordul, és aztán szépen finom, mintha villanymotor lenne, gyönyörűen kigyorsít az autó. Persze érezni itt is azért, ahogy nyitod a kormányt, úgy egyre nagyobb teljesítményt ad rá, aztán utána úgy megindul az egyenesbe, hogy pont amikor igazán megjönne az erő, és elkezdene lendületet venni, már fékezni kell sajnos, tehát szűk neki a pálya, de méretét meghazudtolóan agilis. Hát és legjobb Ferrari idő, ami azért azt is mutatja, hogy van ebben potenciál. Srácok, nagyon szépen köszönöm a napot, remek volt. Nektek is, hogy itt voltatok velünk, és jövő héten természetesen lesz laptiming újabb csapásmérőkkel. Tartsatok majd akkor is velünk, addig Insta, Facebook, YouTube. Sziasztok! Digitális tartalomszolgáltatás az Xperion-tól. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a laptiming adásokról sem.